Na hello mindenkinek, én Feri Channel vagyok, és ebben a videóban, vagyis ezt a videót most folytatni fogjuk, mert az előző rész az első rész volt, és most ezt az emeletes házat fogjuk folytatni, na kezdjünk is hozzá. Itt tartottunk, és hát tartottam. És megépítettem, még fel akartam menni videóra, csak elfelejtettem. Így nem sikerült. De most ezt együtt fogjuk befejezni, ezt az egészet. Úgyhogy nem lesz itt semmi baj. Úgy jó lesz ez így. Nekünk. Ja, és lesz majd focis videó, kapufa kihívás és 11-es párbaj, Mester Marcival. Olyan hamar elmegy az idő. Nem lehet elhinni. Jó. Végig a fal lesz, amit most fogok felépíteni. Úgyhogy ja, és ha tetszik a videó, akkor most nyomjatok rá egy lájkot, már is. Ha szeretnétek még ilyeneket, akkor kommentben írjátok meg. Lesz majd mindenféle, nem csak ilyen lesz. Lesznek majd kihívások is. Ha 1000 feliratkozó összejön, akkor kék filccel be fogom festeni az arcomat. Kék színűre. Úgyhogy iratkozzatok sokan felfele, és akkor meg lesz. 1000 feliratkozónál meg fogom tenni ezt a, hogy is mondjam, kihívást. Úgyhogy ja. Ja, ez nem az a kellető. Ide tesszük. Jaj, ne. Úgyhogy ja. Majd lesz Clash of Clans videó is fogok csinálni, fogok feltenni, és mire összevágom, elkészítem, meg ilyenek. Egy kicsit sok idő lesz, de jó lesz. Úgyhogy ja, minden jól fog menni. Minden zsíkra lesz. Úgyhogy jó, is kész is a tető. Már biztos említettem már azt, hogy fel akartam menni videóra, hogy nehogy megyek le. Hát leugok. Biztos említettem már, hogy fel akartam menni a izét, hogy megépítem. Erre van az ajtó. Most építettem meg a házat, már azt tudom, hogy merre. Jaj, nem itt van. Arrébb van. Itt lesz az ajtó. Úgyhogy ha szeretnétek még ilyen videókat, lájkoljátok. Lesznek kihívásos videók. Lesz citrom kihívás. Vegyek meg egy citromot. Úgyhogy
Ja, minden jó lesz. Oda kell a villany, mert ezt nem fogunk látni. Így. Itt az ajtó nagyon jól fog kinézni. Akkor oda nem is kell már nagyon virág. Vagy az virág, az kell majd. Csak hát lesz itt is rajta. Oda is teszünk fel egy villanyt. Itt van. Parancsoljatok. Itt van. Úgyhogy minden. Na most megyünk fel és berendezzük ott fent. Úgyhogy minden. Kafa. Sötét van. Hát mert nincs benne villany. Oda. És még ide fogjuk feltenni. A villanyságot. Szia, megmondtam villanyságot. De még itt lesz egy nagy ablak. Úgyhogy így van. Na hát jó lesz az. Ide tegyünk be garnitúrát ide a lámpához. Veszek be. Csak meg kellene, itt van. Erre. Elhozom erre. Azért nem keresel túl sok már. Jó, azt nem így jöhetetek el. Jó, az így is. Na, ide jön egy asztal. Vagyis hát egy asztalféleség. Használok. Milyen legyen? Milyen? Lesz akkor egy ilyen, ezt hagyjuk a francba. Jó lesz az itt. Hol a lépcső? Ide még lehet olyan. Hogy hívják a tenni, ne? Most megnézem. Nem jobb lenne kinyitni amúgy. Na az is megvan, ide is kell valami, itt van. Ezt elveszik innen. Lesz itt másik. Így már vezetődik is ide be. Ezt jól megcsináljuk. És kész is. Na már csak ide kéne. Ide is teszünk szekrényt. Jól megcsináljuk szekrényesre. És tévét teszünk oda. És még hozzá. Így tesszük oda a tévét. Nagyon jó lett. Hol vannak a virágok? Itt van egy. Itt van egy kész is. Hát, ja, nekem tetszik. Csak oda sarokban még tehetnénk villanyt. Kintre is, ha este beesteledik. Ha, én vagyis Anki Banda.
Láttátok? Én Jean-Claude Van Damme voltam. Na, ajtó becsuk. Egyik oda, másik oda. Na, hatja. Kérem tetszik. Nézzük meg fentebbről. Na, hát ilyen messziről. Ilyen. Ó, Istenem. Na, ilyen. Na hát gyerekek, ha tetszett a videó, lájkoljátok. Ennyi is lett volna máról. Iratkozzatok fel. Én Feri Channel voltam. Sziasztok!